Este itt a Kossuth Rádióban. A következő 25 percben kortárs fényképek segítségével kíséreljük meg feltérképezni Budapest folyton változó arcait. Vendégeim a stúdióban Simó Szabolcs és Berkett Zoltán, ma már nem is annyira hobbifotósok, továbbá Surányi András, a Budapesti Városvédő Egyesület fotócsoportjának vezetője. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Simó Szabolcs az Urban Photographer of the Year versenyen egyik képével a 16-25 éves korosztályban hoztál az első díjat, ezzel a bizonyos karácsonyi fényvillamossal. Azt hiszem, hogy ez a fotó, mondhatjuk azt, hogy bejárta a világot? Így van, elég nagy népszerűségnek örvend az egész világon. Nagyon sok interjú készült velem, sok riportot forgattak, és folyamatosak a megkeresések ennek kapcsán. Egy kicsit írjuk körül, hogy hogyan is néz ki ez a fotó, hogyan áll össze a kompozíció. Hát a fénykép készítésekor Berkett Zoltán fotós jó barátommal sétáltunk a Dunaparton, és épp a fényvillamost akartuk. Egy hideg téli estén. Igen, egy borongos téli estén, és meg akartuk örökíteni egyedi módon a fényvillamost, és a koncepcióm az volt, hogy a város más nevezetességét is a képbe foglaljam. Úgyhogy így került a képre végül a Lánchíd, és mindezt dinamikussá akartam azzal tenni, hogy mozgást viszek a képbe, és így került az, hogy beálltam a villamos megállóba, és a éppen beérkező villamost fotóztam le. És azóta ezzel hagyományt teremtett, mert a fotósok sorra keresik fel ezt a villamosvonalat. Állítólag sokak szerint a világ egyik legszebb villamosvonala. Hát igen, így van. Külföldön is nagyon népszerű, viszont még nem igazán ismert, de nagyon tetszik mindenkinek külföldön is. Azt nem mondanám, hogy én teremtettem ezzel hagyományt, mert tényleg már a megjelenése óta nagy hagyománya van ennek a fotózásának. 2011-ben készült az első fényvillamosos fotóm, és azóta minden évben járjuk a Dunapartot Zoltánnal, és próbáljuk megörökíteni minél egyedibb módon. És miért pont együtt járnak? Vagy én azt gondolnám, hogy a fotózás azért valamennyire magányos tevékenység. Hát általában igen, egyedül szoktam járni a várost, viszont... Segít az, hogyha van még egy... Van, amikor ihletet ad. Igazából egy fotomegosztó oldal révén ismerjük egymást jó páran, és ezzel a társasággal járkálunk ide-oda fotózni. Adott tervek alapján, hogy éppen mit kellene, de persze ez ott derül ki, hogy ez hogyan valósul meg. Meséljenek izgalmas helyszínekről. Hol érdemes ma fotózni? Mit érdemes ma keresni Budapesten? Igazából ugye volt ez a fényvillamosos projektünk, azután minden évben van a Budapest 100 program, akkor azt minden évben próbálunk rajta részt venni, és ott is minél egyedibb képeket készíteni. Mi volt még, Zoli? Ilyen-olyan meghirdetett fotós lehetőségek, tehát például, hogyha épületeket mutatnak be, akkor ugye korlátozott létszámba lehet jelentkezni, és akkor ott meg szokták mondani, hogy lehet-e fotózni, vagy sem. Akkor ilyen helyekre is el szoktunk látogatni, tehát például a kőbányai pincerendszer is ilyesmi volt. Így van. Többet értem. Az is nagyon látványos volt tényleg, és igazából Budapest tele van ilyen ritka és nagyon szép látványosságokkal, amiket érdemes megörökíteni. Ezért jött létre a Budapesti Városvédő Egyesület fotócsoportja is? De hát önök egy fontos dokumentációs munkát is elkezdtek, archiválják ezeket a képeket, épületeket. Hogyan halad ez a munka, András? Hát ez a munka végül is 30 éve halad, 30 éve alakult a Budapesti Városvédő Egyesület, illetve most már 31, múlt évben voltunk 30 évesek, és a fotós csoport, hogy úgy mondjam, együtt született magával a civil egyesülettel, és azonnal mindenkinek teljesen egyértelmű volt, hogy az, amiről beszélünk, azt, amit védeni kell, azt rögzíteni kell, tehát látványban rögzíteni, és onnantól kezdve ugye megörökítettük a történelem számára, végül is minden kép egy ilyen történelmi pillanat,
és bár előbb említette, hogy a fotós nagyon egyedül van, ugye, amikor exponál, ez igaz, de hát mi csoportosan dolgozunk, általában kijelölünk témákat, vagy mások felkérésére vitelezünk ki témákat. Most például a főváros kérte segítségünket 150 helyi védelemre kijelölt épületnek a teljes dokumentálása. Feladatunk, ezt végezzük. Tehát itt egyfajta ilyen kollektív... Kívül belül? Hát kívül belül, igen, hát a belül az problematikus, ugye a mai tulajdonviszonyok mellett és a harapós tulajdonosok mellett lévén harapós kutyájuk és stb. Zárt kapuk, és így tovább, de azért igyekszünk bejutni. És hát mi is dokumentálunk, tehát ez egy másfajta dokumentáció, mint ahogy Szabolcs dokumentál természetesen, de igyekszünk azért az esztétikának is megfelelni, tehát igyekszünk szép képeket csinálni, illetve azért vagyok én, aki grafikus és fotós, a vezetője a fotós csoportnak, hogy a körmére tudjak nézni az egyébként nagyon lelkes, de amatőr fotósainknak. Tudnélik, ők részben orvosok, meg főmérnökök, stb., de hát nem profi fotósok, tehát tulajdonképpen helyre kell tenni egy kicsit a fotókat. Az a jó egy fotóban, amikor megmarad az ember emlékezetében, amikor végignéztem Szabolcs és Zoltán képeit, akkor néhány fotó azért elég erősen megragadt itt bennem. Van egy például, ami a metróban készült, a metró narancssárga székei a zöld falon, és ott maradt az ember nyom, tehát szó szerint az ember nyom, az négy ember hűlt helye. Így van, ez a Népliget metróállomáson készült ez a képem, és tényleg úgymond az utazó közönség nyomot hagyott így a városon, és hát igazából emellett sokan elmennek a mindennapok során. Nekem ezért is izgalmas városban fotózni? Pláne fővárosban? Szerintem igen, mert folyton jár az ember esze, tehát folyamatosan komponálok én is fejben, és keresem a legjobb pillanatokat mindig, még akkor is, hogyha nincs velem a fényképezőgép, és tényleg szerintem nagyon szép pillanatok vannak körülöttünk, amiket nem biztos, hogy mindenki észrevesz. Ez a kép, amiről az előbb beszéltünk, a fényvillamosnak a titka a hosszú exponálás. Hát milyen praktikák vannak arra, hogy ne remegjen az ember keze, ne mozduljon meg? Hát nagyon egyszerű, hogy állványt kell használni. Más nincs hozzá. Nem tudom, ti miket szoktatok használni ahhoz, hogy... Hát, nagy lélegzetvétel, sebészkéz, merev könyök, stb. A hosszú exponálás egyébként is divatos az amatőr fotósok körében? Én úgy veszem észre, igen, hogy főleg külföldön ennek most már kezd elég nagy hagyománya. Befogadta ezt a fotós társadalom? Igen, igen, szerintem igen. Én is nagyon szeretem alkalmazni. Ez színuszokban visszajön. Én emlékszem, a rendszerváltás környékén közvetlen előtte lyukkamera őrület volt, és a lyukkamera nem más, mint egy őrült hosszú expozíció. Amiről Szabolcs beszél, a lyukkamerával természetes módon keletkezik, tudnélik 10 perceket, 20 perceket, vagy 2 napokat kell exponálni a lyuk mérettől függően, és mi akkor azt mondtuk, hogy a város úgy néz ki, mint egy neutronbomba támadás után, ugye ma már fiatal ember nem tudja, mi az, hogy neutronbomba, akkor ez aktuális volt, tehát emberek nem voltak rajta, tudjuk, az emberek, ha 10 percig álltak valahol, az egy 5 órás expozícióban nulla. Tehát így üres várost fényképeztünk, de hát azért elég érdekes képek keletkeztek, mint ahogy Szabolcs is. Csak nála egy rövid időről van szó, mert le lehet mérni, hogy hány métert haladt a villamos, tudjuk milyen sebességgel, és vissza lehet következtetni, hogy hány másodperc volt az expozíció. Ez egy szöveges példa. Meg hát több próbálkozás is szükséges egy-egy témához, főleg a hosszú exponáláshoz, tehát hogy a fény honnan, hova érkezik. Sokszor nem elég egy próbálkozás. Igen, általában azt mondják, hogy
nagyon hideg időben jó fényképezni, nagyon magasról jó fényképezni, és újhold tájéken érdemes fényképezni. És minél korábban, akár hajnalban. Én például akkor szeretek. Akkor szerintem nagyon különlegesek a fények, és akkor minden más arcát mutatja a városban. Még a nagyon megszokott, nagyon fotózott helyszíneken is lehet olyan szemszöget találni, ami különleges lehet? Persze. Csak úgy érdemes. Igen. És mi az, ami az önök számára tényleg valami pluszt ad a képen, vagy ez mindig a helyzettől függ, mindig a helyzet adja? Hát tényleg a helyzet adja, illetve hogyha van egy megadott terv, hogy mi fog megvalósulni, az vagy nem úgy valósul meg, vagy valami isteni szerencse oda szegődik, és akkor valami teljesen más jön elő. Egy-egy ilyen elismerés, ugye 79 ország több mint 11 ezer fotója közül választották ki például ezt a képet. Ez még a like versenynél is többet jelent egy fotós számára, mert hogy ma már annyira ebben élünk, hogy az határoz meg talán egy képet, hogy hány like-ot kap a közösségi médiában. Hogy van ezzel a like-os kérdéssel, Szabolcs? Igen, így van, én is fent vagyok ugye a legnépszerűbb közösségi oldalon. Viszont mindig úgy voltam vele, hogy elsősorban magamnak fotózok, és az meg a pláne, hogy másokkal is meg tudom ezt osztani. Tehát kiválasztották 11.500 fotó közül a fényvillamosos képemet, és ez hatalmas elismerés számomra, és nem gondolom azt, hogy ez bármennyi lájkkal is felérne. Mennyire torzíthatja vajon a társadalmat ez a fajta hozzáállás, vagy maga a közösségi fotózásnak a létrejötte a léte, hogy ma már mindenki fotóz, és ráadásul mindenki nagyon boldog, ami a képeken látszik, és sikeres. Hát azt gondolom, hogy tudni kell hova tenni ezeket az elismeréseket, tehát minden egyes visszajelzés megtisztelő persze, akár építő kritika formájában, akár méltatás formájában. Nyilván nagyobb a presztízse egy zsűri döntés alapján meghirdetett pályázatnak. De maga a közösségi fotózás, hogy tényleg mindenki számára elérhető ma már a szinte legjobb fényképezőgép, a legjobb kamera, és hogy mindenki fotóz is. Persze nem mindig sikerülnek ezek a fotók úgy, ahogy azt mondjuk a készítő szeretné, de mindenki, most már olyan készülékeket is gyártanak, amelyek kifejezetten a művészi fotózásért készülnek. Az 1800-as évek közepén, amikor a fényképezést feltalálták, ugye patentírozták Párizsban, hát akkor a festők tönkre mentek. És az a festő, aki nem kezdett el fényképezni, még Munkács is fényképezett, meg hát a bécsi szalonfestők nyitottak Budapesten, Borsos doktor, stb. Fotostúdiókat, és sikeres fotósok lettek, és egész egyszerűen a Dunába ugráltak a jó szalonfestők, mert kiderült, hogy hát itt egy új médium keletkezett, és hát utána lett egy szakma, egy új művészeti ág. És ma mindenki lehet ugye művész. Kell egy eszközt vásárolnia, amivel műveket lehet csinálni. A digitális technikával egy körülbelül olyan forradalom tört ki, mint az 1800-as évek közepén a fotóval. Hát én nem zárom ki, hogy most is páran a Dunába ugranak, mert ugye számítógéppel, órával, nem tudom mivel, gombbal, mindennel lehet már fényképezni, és mindennel fantasztikus képeket lehet csinálni. Tehát a fényképezőgép bennünk van, tehát én meg vagyok győződve róla, hogy Szabolcs egy 60-as évekbeli praktikával is meg tudja valósítani azt, amit akar. Nem ott rögtön a helyszínen fogja látni, kicsit többet fog kísérletezni. Nagyon fiatal, de fényképezett, nem digitális fényképezőgéppel? Igen, fényképeztem analóg fényképezőgéppel is, de az előhívásig nem jutottam. Igazából még gyerekkoromban ugye úgymond kattogtattam, de azon túl így művészi szinten nem foglalkoztam az analóg fényképezéssel.
Látja az ember fotós, nem fotósként még a pillanatokat, amikor ennyit fotóz és folyton gondolkodik, hogy mit hogyan lehetne megörökíteni? Tehát látja a valóságot, vagy csak azt látja, amit fotós szemmel látni akar? Nehéz kérdés. Persze az emberben mindig megbújik a fotós egy bizonyos fotózással eltöltött idő után. Tehát azt nehéz letagadni, hogy nem komponál az ember fejben, de azt szerintem nem lehet mondani, hogy a valóságot azért amellett nem látjuk, sőt, ugye a fotós szemszög is egyfajta valóságlátás, sőt, kifejezetten nyitottabb szemmel kell járni a világban ahhoz, hogy az ember fotózni is tudjon. Persze ez evidens mondatnak tűnik, de így van. Melyik lehet Budapest legtöbbet fotózott épülete, része, tere, utcája 175 évvel ezelőtt éppen ma született Stendhal Imre építész? Igen. Hát a parlament az egyik. Igen, az országház építője, bár az országházat sokáig építették, és elég sokan, páran bele is haltak. Hát feltételezhetően, ha most Budapestről beszélünk, akkor bizony, ugye, amit azokat a motivumokat, amiket Szabolcs is kikeres, tehát a emblematikus, ahogy mondani szokták, épületek vagy pontok, természetesen a parlament, természetesen a Lánchíd, akkor ott ez az együttes, a Gresham, az akadémia, a Lánchíd, esetleg átmegy az ember ugye a budai oldalra, és a parlament, és ugyanez az együttes. Tehát ezek a talán a leglátványosabb, a Hősök tere természetesen, a fönt a Szabadságszobor. Akkor talán még izgalmasabb az, hogy melyek a legkevésbé fotózott zegzugai Budapestnek, amit tényleg csak kevesen ismernek, de nagyon izgalmasak. Avassanak már be minket ebbe. Na jó, hát ilyen. A lezárt területek például, volt gyárak. Nem áruljuk el, bár egy-két ilyen helyen jártunk már, de igen, ezek kevésbé keresett helyek, érthető módon. De persze nem lezárt területek is, például a külvárosokban, ott van például a Bekerle telep, az is nagyon Gyáli szép. Út, igen. Például. Így van. Hát mondjuk a Bekerle telep az egy kellő motívum, azért a spécik azért kimennek oda, ugye Kós Károly féle dolgok, de ez már a motívumokhoz ezt a régi, már szakállas viccet hagy elevenítsen fel, hogy ugye egyik japán kérdezi a másikat, hogy te most jöttél vissza Magyarországról, milyen volt? És én mondja, hogy fogalmam sincs, majd megnézem a fotókat, és utána megmondom. Tehát vannak motívumok, ugye, azt le kell fényképezni. Én azt hiszem, ezt a szelfizést is azért találták ki, mert már nem érdemes úgy fényképezni, hogy ezeket a motívumokat csak lefényképezzük. Tudnélik, egy trafikba olcsón meg lehet kapni, és azok biztos jók, holott lehet, hogy zuhog az eső, amikor mi ott vagyunk, ott megvan, viszont úgy nincs meg, hogy én is benne vagyok. Hát a szelfizésnek meg külön pszichológiája van itt a netes társadalomban. Egyébként elképesztő, hogy a távol-keleti turisták, én láttam olyan párt egyébként, Horvátországban nyaraló párt, aki fizetett fotóst vitt magával, hogy megörökítsék az összes pillanatot, amiben éppen ők benne vannak, a tengerparti csóktól a tengerparti naplementéig mindent. Tehát, hogy azért ez súlyos szintekig tud eljutni, a fotózás őrülete. Igen, ezzel vigyázni kell, én is tudom magamról, hogy sokszor a keresőbe nézve így kimaradok az élet történéseiből, tehát ezt helyén kell kezelni, ezt a dolgot, és mértéket kell tartani, úgy érzem. Budapest Archív néven kiállítást szervez a Városvédő Egyesület, az Ötföstíz közösség és kulturális szintérben. Itt milyen képeket állítanak majd ki? Hát a címet hagyd magyarázzam meg, a fotóhónapnak a témája az archív, és hát úgy gondoltuk, hogy na, ez tipikusan az, amivel mi foglalkozunk, és 20 olyan tablót állítunk ki, tematikus tablót, amin bemutatjuk az Egyesület fotós csoportjának, illetve azoknak a fotósoknak, akik a fotós csoporton kívül is, de a tagság részét képezik, és tematikusan
gyűjtöttük össze ezeket a képeket. Tehát archiváltuk Budapestet, lett legyen az az Erzsébet körút, a Terész körút, vagy tegyük fel a Gyumbúj, ami ugye most megszűnik, stb. Stb. Tehát tematikus táblók lesznek, ami a mi archívunkat képezi. Tehát aki a mi 30 éves tevékenységünket figyeli, vagy Radai Mihály műsoraira emlékszik, akkor azt is tudja, hogy körülbelül mivel foglalkoznak a mi fotótáblóink. Adásunk végén pedig nekem már csak annyi kérdésem lenne, hogy vajon mi lesz a következő forradalmi technika a fotózásban, így a GoPro után? Mit gondolnak? Hát mondjuk az űrhajós technikát, meg úgy általában a haditechnikát veszük, hát akkor feltételezhetően, illetve hát ilyen már van, tehát nem kell okvetlenül objektív a fényképezéssel, tehát lehet érzékelni a teret és a képeket, meg a színeket más eszközökkel is, és hát már tudjuk, hát valamilyen hologramok lesznek, vagy nem is tudom, mik lesz. Vagy szemmel fogunk fényképezni. Vagy én gondolatát viszek neked egy képet, és te megvágod, és visszaküldöd nekem egy kávé mellett. Majd meglátjuk. Szemüveggel is lehet fényképezni. Így van. Köszönöm szépen a beszélgetés Simó Szabolcsnak, Berkett Zoltánnak és Surányi Andrásnak. A belépő holnap este jelentkezik, ismét tartsanak velünk akkor is. A mai adás hangmérnöke Táncos Tamás, a zenei szerkesztő Gere Erzsébet, a gyártásvezető Guzsa Ilona volt. A műsor online változatát Sete Vilmos rendezte. A szerkesztő Farkas Szabolcs nevében is jó éjszakát kívánok. MS Lillát hallották.